rögbiről pedig már ilyen is létezik Magyarországon, riporterünk ki is próbálta. Volt egy olyan 30-40 éves lehet, Németországban találták ki katonai búvárok. Van egy testvérsportág, a vízihoki, ami annyiban különbözik a rögbitől, hogy sekély medencében is játszható. Ennek az a különlegessége, hogy 3,5 méternél mélyebb medencében tudjuk játszani. Ott van a megfelelő rendelkezésre álló tér. Nagyjából 10-15 éve létezik Magyarországon is a sportág. A mi egyesületünk, az Új Hullám, a 3 rögbi csapat közül az egyik, és 3 éve űzzük ezt a sportot. Mi a testvéremmel amerikai fociból jöttünk át, ő egy sérülés után volt. Egy ismerősünk ajánlotta ezt a sportot, hogy hallott a rádióban valami erről, hogy víz alatti amerikai foci vagy valami, és akkor lementünk egy edzésre, és ott ragadtunk. Ennek a sportnak valójában kevés köze van a hagyományos rögbihez, a nevet és a kontaktjelleget kivéve. Itt nincs touchdown, és minden irányba lehet passzolni. A játék folyamatosan a víz alatt zajlik. A sós vízzel töltött labda nem kerülhet a felszín fölé. 12 fős egy csapat, abból egyszerre 6 fő van a vízben. Egy profi meccs, ez 2x12 perc. 24 perc anaerób mozgással nagyon nehéz, tehát embert próbáló komoly kihívás. Ezért a csere az ilyen on the fly, tehát menet közben történő csere. Nincsenek spécigólok, nincsenek különleges pontok, tehát tényleg a focinál egyszerűbb a játék, mert nálunk még lesz sincs. Tehát amelyik csapat több gólt dob, az nyer. Egyáltalán beugranák a medencébe, akkor mi az első lépés? Láttam, hogy itt azért vannak ilyen praktikák. Első és legfontosabb, hogy a szemüveget valamilyen módon páramentesítenünk kell. Ezt mi tusfürdővel szoktuk csinálni, vannak rá egyéb módszerek is, ez a legszalon képesebb. Fontos, hogy legyen egy jó szemüveg, egy jó pipa és egy kényelmes uszony. Illetve hát az uszony igazából sohasem kényelmes, de törekszünk erre. Elsőre lehet, hogy szokatlan érzés lesz a pipán keresztül levegőt venni, de pár másodperc alatt ez sikerülni fog és komfortos. Ha megy az úszás, a néhány tempó, akkor megpróbálunk egy körülbelül 2 méter mélyre először leereszkedni. Ha az is sikerült, akkor megyünk irány a medence alja, ez nagyjából 4,5 méter. Ebben a mélységben már érezni lehet a dobhártyánkra nehezedő nyomást. Ilyenkor a feladat, akárcsak a búvárok esetében, csukott szájjal és befogott orral nyomni kifelé a levegőt. Így érhető el a nyomás kiegyenlítés. Te hogy kerültél ebbe a sportba? Mert első ránézésre annyira nem tűnik egy csajos dolognak. Körülbelül 2,5 évvel ezelőtt hallottam erről a sportról. Nagyon óckodtam tőle, féltem, hogy az agresszivitást mennyire lehet elkerülni. Aztán idén próbáltam ki először, a mélyvizet azt amúgy nagyon szeretem, meg úszni nagyon szeretek, és hát ez az, ami így megfogott. Meg azt is nagyon szeretem benne, hogy mindig magamhoz képest fejlődök egy picit. There's so many technical skill you have to learn because everything happens underwater and everything happens so fast. So, you know, like when you are doing sport, you need to breathe. Your heart are beating so fast. But the challenging aspect is when you cannot breathe, then what should you do? So this is something you need to learn. To be able to calm yourself down, to be able to hold your breath. Hát az első búvár élményeim azok, hogy ebben még úszni sem túl egyszerű, a pipát megszokni baromira nehéz. Nekem a 2 méter mélység sem volt elsőre egyszerű, és hogyha valakinek sikerül az 5 méter mélység, akkor ott mit tapasztalhatunk? A mélyebb vízben a mozgás teljes szabadsága megtapasztalható, ott ugye 3 dimenzióban tudunk jönni-menni. A légszom is idővel azért csökken, nem feltétlenül kell rögtön pár másodperc után feljönni a felszínre, úgyhogy ez egy rendkívül felszabadító kaland, amit mindenképpen érdemes átélni. Ez valahol egy különc dolog, egy olyan dolgot csinálunk, amit senki nem ismer. Ennél fogva ez egy
fajta szűrő vagy válogató is a játékosoknál, hogy mindenkiben van egy csodabogár faktor. Ez egy teljesen más kérdés, hogy hol tart itthon még. Úgy állunk hozzá, hogy a legjobb eredményeket szeretnénk mindannyian hozni, és azt is, hogy ez növekedjen folyamatosan itthon.